tavaly tavasszal Békésvár megyében is új orvosi ügyeleti rendszert vezettek be, és a tapasztalatokról kérdezzük most Hangai József mentőtisztet, az Országos Mentőszolgálat regionális kommunikációs munkatársát. Üdvözlöm, Békésvár megyében mikor indult ez az új rendszer, és mi volt a legfontosabb változása korábbiakhoz képest? Üdvözlöm én is Önt is, és a hallgatókat is. Valóban Békésvár megyében 2023. májusában indult el az új alapellátási ügyelet. Viszonylag hamar az első vármegyék között, hiszen ugye februárban indult el ez az átalakulás első körben Hajdú-Bihar vármegyében. Ott működtettünk egy közel két éves pilot üzemet, ami alapján monitorizáltuk azt, hogy egyáltalán hány beteg jelentkezik, milyen típusú panaszokkal, milyen időbeli megoszlásokkal, milyen térbeli megosztásokkal jelentkeznek ezek a betegek, és ezek alapján lett az egész országban gyakorlatilag mostanra két vármegye kivételével egységesítve az alapellátási ügyelet. Ugye a döntéshozók részéről volt egy olyan jellegű elvárás, hogy valóban egységes legyen az alapellátási ügyelet, hiszen előtte rendkívül heterogén módon működtek az ügyeletek. Értem ezt az elérhetőségre, a fenntartóra, a szakmai háttérre, és kellett egy olyan egyrészt egységes, másrészt minőségbiztosított rendszer, ahol a telefonhívástól, a bejelentéstől, a hívásfogadáson át az ellátásig minden egységes szakmai irányelvek alapján is visszakövethetően történik. Ez elindult 2023. februárjában és májusban csatlakozott Békésvár megye is hozzá. Azóta közel 21 ezer beteget láttunk el Békésvár megyében, úgyhogy ezek alapján most már egész jó tapasztalataink vannak, és a jó tapasztalatok mellett szerencsére a visszajelzések is elég jók. Talán beszéljünk még egy kicsit arról, hogy hogyan is épül fel a rendszer. Hány órától hány óráig, illetve milyen telephelyeken fordulhatnak, vagy kérhetnek segítséget a páciensek, akik rosszul érzik magukat, vagy bajba kerültek? Ugye alapvetően azt igyekszünk minden felületen kommunikálni, hogy itt nem egy meghosszabbított házi orvosi rendelésről van szó, hanem ide elsősorban olyan betegeket várunk, akik viszonylag gyors orvosi vagy diplomás egészségügyi beavatkozásra van szükségük, de várhatóan nem igényel a panaszuk betegség kórházi felvételt, és ez a viszonylag gyors beavatkozás, ez valóban gyors beavatkozás, és nem várhat a következő napi házi orvosi rendelésig. Értem ez alatt mondjuk egy vesegöves görcsöt, egy epegörcsöt, egy otthoni gyógyszerekkel csillapíthatatlan lázas állapotot, egy olyan vérnyomás kiút akár, ami az otthoni gyógyszerekkel nem csillapítható, és nem jár mondjuk mellkasi fájdalommal, szédüléssel, féloldali gyengeséggel, hanem csak egy kiugró vérnyomást mért a beteg. Ezekre a viszonylag gyors ellátást igénylő panaszokra több ponton működtetünk egy alapellátási ambulanciát. Ilyen Békéscsaba, Békés, Gyomaendrőt, Gyula, Mezőkovácsháza, Orosháza, Sarkad, Szarvas és Szeghalom. Ez 16 órától 22 óráig működik. Azt tapasztaljuk, hogy a betegek több mint háromnegyede ebben az idősávban jelenik meg az ambulanciákon, ezen a 16-tól 22 óráig terjedő időszakban, és utána a fennmaradó időszakban csupán egy ilyen egyötöd, egynegyed része jelenik meg a beteg forgalomnak, úgyhogy számukra négy helyen működtetünk az éjszaka folyamán 22 órától másnap reggel 8 óráig ambulanciát. Ez Békéscsaba, Orosháza, Gyula és Szarvas. Emellett persze kiáró ügyeleti egységeink is vannak, és általában elmondható az, hogy azt javasoljuk a betegeknek, hogy ha bármiféle panaszuk van, akkor először az egységes alapellátási ügyelet hívószámot hívják, ez a 1830-as hívószám. Ugyanis az eseteknek
körülbelül 20%-ában elegendő telefonos tanácsadás, és nem kell a betegnek bemenni az ambulanciára ahhoz, hogy ezt a tanácsadást megkapja, hanem ezt telefonon keresztül is megtudja. Akár az irányításunk, akár az ambulancián dolgozó orvosunk adni, vagy hogyha véletlenül az ambulancián dolgozó orvosunk el van foglalva, mert épp beteget lát el, akkor még mindig van egy országos ilyen supervisory rendszer, ahova tudják a beteget kapcsolni, és ott is tud telefonos tanácsot adni. Tehát az esetek 20%-ában ez elegendő. Vehet-e be még plusz gyógyszert? Milyen gyógyszert vehet be? Milyen ellátást javasol az ügyeletes orvos számára? És általában ez elegendő is. A többi esetben pedig, hogyha valóban kontaktellátásra van szükség, akkor azért is tanácsos, hogyha felhívja a 1830-at, mert egyrészt lehet, hogy a közelben tartózkodik egy ilyen kijáró ügyeleti egységünk, és akár a saját lakásán el tudják látni a beteget. Másik ilyen lehetőség, amikor azt javasolják, hogy fáradjon be az ügyeleti ambulanciára, és akkor viszont a mentési irányításunk tud segíteni, hogy melyik a számára elérhető legközelebbi ambulancia, ahol leghamarabb megkaphatja a segítséget. Illetve a harmadik ilyen szempont, amiért szerű hívni a 1830-at, mert hogyha az irányításunk úgy szűri le, hogy a panaszok hátterében komolyabb eset állhat, komolyabb megbetegedés állhat, mint ami az ügyeleti ellátás kompetenciájába tartozik, akkor nem is ügyeletet, hanem adott esetben azonnal mentőt indít a betegért, és helyszíni ellátás, mentőellátásban részesül, illetve kórházba szállítják a beteget, hogy ez súlyosabb betegség okozza a panaszokat. Említette, hogy milyen panaszok esetén érdemes felhívni a 1830-at, illetve az ügyelethez fordulni, de ténylegesen milyen panaszokkal fordulnak jellemzően az ügyelethez a betegek? Viszonylag enyhe panaszokkal, ezt egy 0-tól 7-ig tartó skálán osztályozzuk a panaszokat, 0, amikor abszolút gyakorlatilag beavatkozásra semmi szükség, a 6-os pedig az akut életveszélyt jelenti, 7, amikor elhunyt a beteg, és ezen a skálán jellemzően 0, 1, illetve 2-es osztályú panaszokkal jelentkeznek a betegek. Jellemzően vérnyomás problémák, allergiás reakció, fájdalmakat jeleznek, különféle fájdalmakat, enyhébb sérülésekkel keresték fel az elmúlt időszakban az ambulanciákat, úgyhogy valóban ilyen viszonylag enyhe tünetekkel és panaszokkal keresik fel az ellátóhelyeket. A páciensek között milyen arányban vannak a felnőttek, illetve a gyermekek? Viszonylag kevés gyermek van az ellátottak között. Ugye az összes ambulanciánk az vegyes ellátást biztosít, tehát mind felnőtteknek, mind pedig gyermekeknek biztosít ellátást. Ugyanakkor van dedikált gyermekügyeletünk is. Ugye ez Békés Csabán hétvégén 8 és 22 óra között, hétköznap pedig 16 és 22 óra között működik, illetve Orosházán hétvégén és ünnepnapon 9 órától 19 óráig működik a dedikált gyermekügyelet, de egyébként az összes ellátóhelyünk vegyes ellátási körzet. Itt egyébként, amit én is tapasztaltam, amikor Békés vármegyében ügyeltem, hogy inkább ilyen kullancsípéstől kezdve, kullancskiszedéstől, folyadékhiány, ányós hasmenéses vírusokkal jelentek meg gyermekekkel az ambulanciákon. Említette, hogy elégedettek az új ügyeleti rendszerrel a Békés vármegyeiek. Van egyébként egy statisztika is arról, hogy
tegyük fel, hogy egy ötös skálán hogyan osztályozták, illetve mennyire? Így van, pontosan egy ötös skálánk van ennek az osztályozására, és szorgalmazzuk is, hogy minden ügyeleti ellátásban részesült beteg, akár online módon, akár offline papír kérdőíves formában adjon számunkra visszajelzést, hogy milyennek ítéli meg az ellátást, és nyilván ezt folyamatosan figyeljük, mérlegeljük a visszaérkező jelzéseket, és hogyha szükséges, akkor akár, hogyha ennek valós alapja van, akkor akár tudunk változtatni is a működésen. De azt tapasztaljuk, hogy az ötös skálán 4,3-as értékelést kapunk a betegektől, ami mondjuk egy egészségügyi szolgáltatónál ez kifejezetten magas pontszám és kifejezetten jó értéknek minősül. Úgyhogy úgy néz ki, hogy nem csak az ellátói oldalról látjuk azt, hogy működik és bevált a rendszer, hanem a betegek is azt érzékelik, hogy hatékony segítséget kapnak a problémájukra. És mennyire vannak tisztában az emberek azzal, hogy most már tényleg a 1830-at kell hívni, mert az én ismerősi körömben azért még vannak, akik még nem tudják, hogy ezt a számot kell hívni, hogyha esetleg hétvégén vagy éjszaka történik baj. Ezt próbáljuk minden fórumon hangoztatni. Ugye annak idején az induláskor is, azóta is az újabb vármegyék csatlakozásánál mindig elmondjuk, hogy most már az egységes 1830-as hívószám működik. Ami azért is jó, mert hogyha belegondolunk, hogy az országban hányféle szolgáltató volt korábban, és ha csak egy nagyon egyszerű, talán életszerű példával akarok élni, hogyha egy család mondjuk nyáron elment vízpartra nyaralni, mondjuk a Balatonpartra, és ott elkaptak esetleg valamilyen infekciót, egy vírusfertőzést, és ügyeletet szerettek volna elérni, hát akkor ment a keresgélés, akár telefonkönyvben, akár interneten, hogy az adott területen milyen szolgáltató látja el az ügyeletet, azt milyen hívószámon lehet elérni, milyen esetleges szokásjogok vannak az ügyelettel kapcsolatban, ott ilyen helyi szokások, amik kialakultak. Na ez mostantól kezdve nincs, most már az egész országban egységesen hívható a 1830-as, és mindig a megfelelő irányító csoporthoz fogja bekapcsolódni a vonalat a rendszer, és bárhol az országban most már a 1830-as, illetve hát még ugye két vármegye csatlakozása várat magára februárban, ez Pest vármegye lesz egyelőre Budapest kivételével, illetve Fejér vármegye, de februártól gyakorlatilag ők is belépnek ebbe az alapellátási ügyeleti rendszerbe, és az egész országban egységes 1830-as hívószámon érhető el az ügyelet. Rendben. Nagyon szépen köszönöm az interjút, és hát talán azzal lehetne zárni, hogy csörögje minél kevesebbszer a 1830-as telefonszám. Köszönjük szépen! Csörögjön minél kevesebbszer, de ahogy javasoltam, bármilyen ambulanciára indulás előtt, vagy bármi kérdésük van ellátással kapcsolatban, nyugodtan csörgessék a 1830-at, mert egészen biztos, hogy a bajtársai mindent megtesznek annak érdekében, hogy megnyugtató és hatékony segítséget kapjanak.